Sziasztok! Sok szeretettel köszöntelek benneteket az Alan Wake 2 végigjátszásomnál, ami a nagyjából 13 éve megjelent Alan Wake 1-nek a közvetlen folytatása, a leírása pedig úgy szól, hogy Alan Wake, a híres New York-i író 2010-ben eltűnt, amikor feleségével, Alice Wake-kel vakációra mentek egy amerikai kisvárosba, Bright Fallsba. A házaspár egy természetfeletti Sötét Erővel találta szembe magát, ami életre keltette Alan új, készülőben lévő horror regényét. Ellen megküzdött a Sötét Erővel, és sikerült egy olyan befejezést írnia a történetének, aminek hála felesége, Alice megmenekült a természetfeletti fenyegetés karmaiból, az entitást pedig visszaűzte egy tófenekére, ahonnan jött. Felesége szabadságáért cserébe Ellen csapdába esett a tó mélyén lévő Sötét Helyen. Alan Wake viszont nem halt meg, bár sokszor azt kívánta, bárcsak halott lenne. Az elmúlt 13 évben fogja volt a Sötét Helynek, ahol a rémálmai, félelmei és az általa írt történetek testet öltöttek. Az elmúlt 13 évben azért küzdött, hogy megőrizze józan eszét, és megpróbáljon egy olyan történetet írni, amivel megváltoztathatja maga körül a Sötét Helyet azért, hogy kiszabaduljon onnan. Eddig sajnos nem járt sikerrel. Napjainkban egy FBI ügynök, Saga Anderson partnerével, Alex Caseyvel Bright Falls városába érkezik, hogy nyomozást indítsanak egy sorozatgyilkos után, aki rituális módszerekkel végez áldozataival. Anderson az FBI-nál híres arról, hogy szinte lehetetlennek tűnő ügyeket is képes megoldani, a nyomozása pedig hamar egy rémálommá válik, amikor Saga belebotlik egy horrorregény elhagyott oldalaiba, amikor több mint egy évtizede eltűnt íróhoz, Alan Wake-hez köthetők. Most mivel friss a játék és magyar felirat, magyar támogatás egyáltalán nincs hozzá, ezért érdemes ezt a végigjátszást úgy nézzetek, hogy legalább egy belépő, közepes, haladó szintű angol tudás birtokában vagytok, de én is igyekszek majd nektek fordítani. Most viszont nem is szaporítom tovább a szót, lássuk a játékot, és jó szórakozást kívánok nektek! Oh yeah! Végre! Alan Wake 2 normál nehézség, let's go! Back to the beginning. We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer. Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story. In a horror story, there are only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. This story will eat us alive. This story is a monster. And monsters wear many faces. Wow, micsoda kezdés! Hitte volna, hogy egyszer itt érünk magunkhoz. Sötétben, pucéron, fullszőrösen, nagy pocakkal. Ott egy szegény szerencsétlen szarvasnak a teteme a vízben. És ahogy mászkálódtunk ki a vízből, csak annyit mondogatott magában emberünk, hogy el vagyunk veszve, olyan sötét van, és hogy valamit valaki, illetve vagy valami mutasson meg neki. De mielőtt ideértünk volna, Ellennek a monológiát hallhattuk az intróban, miszerint ez a történet nem úgy alakult, ahogy ő azt eltervezte,
És ez a történet egy szörnyeteg és elevenen fel fog falni minket, mert a szörnyetegeknek rengetegféle fajta arcuk, állarcuk van. Még 2 ismeretlen valaki ott észrevett minket a fák közül, de próbáltunk nekik szólni, de annyira halkan beszéltünk, hogy nem tudom, hogy észrevettek-e egyáltalán minket, vagy egyszerűen csak itt akartak minket hagyni, mondván, hogy éjszaka egy kövér pucér ember mászkál az erdőben? Nem kérünk ebből. Ellen továbbá az intróban arról is mesélt, hogy egy... Wow? Talán egy szarvas rohant el előttem a előgurva a susnyásból. Nem láttam túl jól, mert a fának a tetejét próbáltam nézni, hogy mennyire érdekesen néz ki, hogy van egy jó nagyra nőtt fa, aminek a kettiszelt törzsének a legalján át kell kelnünk, gondolom, mert elég nyilvánvalóan arra visz az útvonal. Wow. Közben mindenféle fajta csúnya képet látunk bevillanni az arcunkba. Azt akartam mondani, hogy Ellen még arról is beszélt az intróban, hogy egy horror történetben csak áldozatok meg szörnyek vannak, és az egyik legtrükkösebb dolog az, hogy megoldjuk valahogy azt, hogy egyiknek a helyébe, szerepébe se kerüljünk. Tudok futni is? Jaj, de jó. Hello! Mintha azt mondta volna, hogy you fuck! Mielőtt eltűnt volna. Egy ember alakot láttunk, aki úgy nézett ki, mintha a sötétség körbeölelte volna őt. Hasonlóan, mint a megszállottakat, vagy a The Taken ellenfeleket az első játékból. És mintha további dolgokat hallanánk tőlük, de most már esik is az eső, és határozottan nem lennék idekint. Sétafikálva, és hello! Hát én arra nem szeretnék menni. Sziasztok, hopp! Mint hogyha... Oh. Ouch. Hey, kiddo. How are you? I'm good, Mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought.
I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my god, Mom, it's not your fault people get all murdery. What happened? Just work stuff. Right. Well, Dad and I are just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good. No csak. No spoilers. I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with me. I love you both. Night Springs élvezők. What happens when you go on work trips, Mom? Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Logan? I will. Bye, kiddo. Max Payne! Logan thinks you should try cheering up. Snarky kid. Wonder where she gets that from. Casey. Hogy egyszerre isszák a kávét, de imádnivalóak. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Okay. Any words of advice? Nothing that would cheer anyone up. Konkrétan Max Payne a társunk ebben a nyomozásban, nagyon menő. Here we are. Cauldron Lake. Persze nyilván nem ugyanaz, de hát no. A szinkronszínész ugyanaz, és Sam Lake arcmodelljét, arcát használták fel ehhez a karakterhez is, szóval majdnem olyan, mintha Max Payne lenne a társunk. Ugye ebben a játékban 2 főhős van. There's the car, so where's the deputy? Eaten by a bear? I'll check out that map. Return 1. Invitation. Avagy vissza 1. Meghívás. Oké, szóval itt Saga nevű hölgyeménnyel vagyunk. Ő az egyik főhős Alan Wake mellett ebben a játékban. És... nézzük csak. El tudunk csípni egy térképet, ami very cool. Itt a parkoló, kibérelhető kis házikók, a csontos lábú útvonal, nice. Van itt bent egy boltocska, közvetlenül a boszorkány kunyhó mellett, ami tök jó, which is little. A varjú lábadombok. Oh, Cauldron Lake Shore. Nice. Cauldron Lake partja, illetve Witchfinder Station és Streamside. Itt kell élőadást készíteni. Szóval a boszorkány megtalálók állomása is itt van. Szuper! I think I hear someone. Could be our deputy. Igen, elvileg a sheriffnek kéne minket köszöntenie, mert amint megérkeztünk, 2 jóvágású FBI ügynök ebbe a városba, Bright Fallsba. Váratlanul egy újabb gyilkosság történt, amit eredetileg jöttünk volna kivizsgálni, de lett egy újabb áldozat, és nem volt itt senki, aki... Wow, mit csináltam? Aki helyszínre vezette minket, de igazából annyira nincs is messze, szóval... Hello, Mulligan! Casey ügynök. You're half right. Hello! Anderson. Saga Anderson, oké, ez a főhősünk teljes neve. Meg tudjuk mondani a kedves itteni úriembernek, hogy nem a férfi társunk a főnök, hanem én. I'm in charge here. Saga Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. Alex Casey. Ez annyira jó. Thornton? Federal agents right here, Thornton. My partner Thornton, down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Ó, és ezt hallotta is. Talán. Oké, nézzük csak. Szeretnénk egy kis eligazítást kérni, hogy mi történt. What can you tell us about the crime scene? I was getting to that, Thornton. Well, we reckon there are some
organs that are currently outside the victim's person when they should be, but you know, inside. Ez egy módja az, hogy körbeírjuk, hogy az emberünk szívét kiszedték a mellkasából egy késsel. Szóval voltak-e szemtanúk a bűnténynek? Szemtanúi. Yeah, a couple out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. Úgy néz ki, itt is megvan azért egy picit a feszültség a városi emberek, meg a nem nagyvárosban lakók között. Ugyanis pont az a 2 fazon látta a gyilkosságot, akikbe belefutottunk az intró során, de nem igazán akartak az áldozatról tudomást venni, amikor csak pucéran mászott ki a vízből. És aztán pont látták, hogy ez a szekta, ez a Cult of the Tree, vagy a fa szektája, hát megcirógatta az áldozatot, és ha már a fa szektájáról van szó, majdnem egy kicsit rosszul mondtam el a dolgot, de attól tartok, hogy így játékon belül lehet, nem tudom ezt beállítani. Difficulty, nem. Csak a főmenüben. A lényeg az, hogy ha a játéknak a deluxe kiadását vesszük meg, akkor Saga főhősünknek lesz egy olyan választható alapruhája, ami egy piros esőkabát, és nem tudtam nem egyből a Deadly Premonitionre gondolni. Raincoat Killer. Oké, nézzük meg a holttestet. I want to see the body. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Mulligan, tell him I'm here waiting. I'll show him around. They got it, Thornton. Oké. Elvileg nem tudjuk eltéveszteni a büntény színhelyét, szóval csak menjünk és kövessük az utat. Ennek a jó embernek a kollégája, Thornton már vár minket, hogy körbevezessen. Oké. Ebben a játékban lesz egy ilyen érdekes dolog, amit Mind Place-nek hívnak, és ezt Saga tudja megnézni. Hasonló lesz, mint az Evil Within 2-ben a kis irodánk, ahová mindig vissza tudtunk menni, hogyha egy biztonságos helyen voltunk, de ez most így néz ki. The Mind Place. My version of the Mind Palace technique. To sift through clues and work the case. Building the Mind Place again for each case. Using each field office as a model in my head. The facts are on the board. Szóval Sagának ez lényegében a saját kis biztonságos, mondjuk úgy, hogy terepe, a saját kis gondolatai a fejében. Ez a nagyon kis kényelmesnek, barátságosnak kinéző iroda. Gondolom az ott a gyermeke. És ott van Alex Casey. Annyira menő látni az ő arcát, meg az ő hangját hallani ebben a játékban. Szóval lesz egy külön dedikált fal, ahol a nyomozás során összeszedett nyomokat, bizonyítékokat, mindenféle fajta holmit tárolunk. Everything we know about the previous murders. Worth taking another look. Ez minden, amit eddig tudunk az előző gyilkosságokról. The caseboard is a mental technique that allows Saga to analyze clues and progress the investigation. Oké, nézzük csak. Szóval ez a helyszín az a mentális technika, ami lehetővé teszi Saga számára, hogy feldolgozza az összegyűjtött bizonyítékokat, és előrébb vigye a nyomozást. Tudok mozogni, zoomolni, mindent tudok csinálni. És akkor, nézzük csak, az X gombbal tudom elvileg jobban megnézni a dolgokat, vagy nem is muszáj, csak elég rájuk vinnem a kijelölést. The Cauldron Lake Murders. A series of murders have occurred around the town of Bright Falls. Finding the connections will help our search for the killer. Nézzük csak, szóval Bright Falls városkájában sorozatgyilkosságok bizarr történései ütötték fel a fejüket, különösen a Cauldron tó, vagy az Üst tó környékén.
És hogyha megtaláljuk ezekhez való kapcsolódó nyomokat, bizonyítékokat, akkor azok talán segítenek számunkra, hogy elkaphassuk a gyilkost. Nézzük, csak itt vannak az áldozatok. All victims reported missing in 2010, no other commonalities. Nézzük, csak minden áldozatot 2010-ben jelentettek eltűntnek, de elvileg ezen kívül semmi közük nincs egymáshoz. The victim was reported missing in 2010, discovered in 2012, buried in a shallow grave. Oké, ezt a mosolygós jó embert ugye ő eltűnt 2010-ben, és 2012-ben fedezték fel a maradványait egy nem túl mély sírba elásva. Ez a hölgyemény. Found in Cauldron Lake 2018. Some organs missing. Predation. State of the body does not match 8 years spent in the lake. Oké, őt konkrétan a tóban találták meg 2018-ban. Néhány belső szerve hiányzik, viszont a tetemeinek, maradványainak az állapota nem úgy néz ki, mintha 8 éven keresztül egy tóban lett volna. Újabb jó ember. Found 2 weeks ago, chest wound was ruled as a cause of death, tattooing on the body is illegible. Most nézem, hogy itt vannak nevek is, meg egyéb információk is. Ted Lane, dentist, stab wounds, bloating, bruising on the wrists. Neve Ted Lane, fogorvos, és szúrt sebeket találtak rajta, meg egyéb izgalmas, incsiklandó részleteket. Következő áldozat Wendy Davis, teacher, body bloated, large chest wound. Wendy Davis, tanár, a teste felpuffadt, és az ő testén is egy hatalmas mellkasi sérülés van. Az utolsó áldozat eddig pedig, ami itt van fent a táblán, Percy Wolf, store owner, bruising, heart removed, strange tattoos. Percy Wolf egy bolt tulajdonos, neki eltűnt a szíve, az hiányzik, illetve vannak furcsa tetoválásai, illetve egyéb horzsolásai. A játék pedig azt írja róla, hogy őt 2 hete találták meg. Ugye a mellkasi sérülés volt a halál oka. A testen lévő tetoválások most már kivehetetlenek. Csak mi van még itt? A gyilkos indítéka. Slight difference in murders, bloating only commonality in bodies, but not cause of death, chest trauma. Exposure to water, post-mortem. Nem is indíték, hanem a gyilkosságnak a módszere. Nézzük csak, csekély különbségek vannak a gyilkosságok között. Általában az jellemző a tetemekre, hogy mindegyik fel van puffadva, de nem az okozta a halálukat. Mindegyiknek mellkas sérülése van. És lehet, hogy a tetemük azután puffad fel, hogy vízbe dobták őket, miután meghaltak. Bruising on wrists and legs. 2 of the victims had bruising some form of restraint, strapped or belted down. Oké, némely áldozatnak van a csuklóján és a lábán horzsolás utáni nyom, ami arra enged következtetni, hogy talán valamivel le voltak kötözve. Deep gash in the chest, heart missing. Most recent victim died of major chest trauma, consistent with 2018 victim. Hard to confirm due to condition of body. Nézzük csak a legutolsó áldozat mellkasi sérülésekbe halt bele. Vajon ez ugyanaz a sérülésfajta, mint amit a 2018-ban elhunynál találtunk? Ezt nehéz sajnos pontosan megerősíteni, mert olyan rossz állapotban voltak már a holttestek. De egy nagy, mély tátongó seb van a mellkasában, a szíve pedig eltűnt. All bodies experienced bloating. Bloating of the corpse is indicative of drowning, but only one victim was found in water. Eddig az összes áldozat testei fel volt puffadva, ami arra enged következtetni, hogy lehet megfulladtak, de eddig csak egy holttestet találtak meg konkrétan a vízben. Ez csak van még itt valami. Killer profile. Killer profile. A gyilkos módszere. És amit meg tudok az X gombbal jobban vizsgálni, ott kiírja a játék, hogy hogyan tudom azt a dolgot esetleg még előrébb vinni. Talk to someone, valakivel beszélgetnem kell a gyilkosról. Nézd csak, postmortem tattooing on the body. Victim number 3 was covered in illegible tattoos. A message from the killer maybe, or their art. Nézzük csak. A 3-as számú áldozat
különböző félefajta tetoválásokkal volt beborítva. Ez egy üzenet lenne vajon a gyilkostól, vagy ez esetleg a saját művészeti stílusuk? The murder targets have no discernible common traits. Apart from going missing in 2010, the victims have nothing apparent in common. Oké, szóval azon kívül, hogy 2010-ben eltűntek, az áldozatoknak nincsen semmi közük egymáshoz, vagy összekötő kapocs köztük. Chest trauma resembles animal butchery techniques. Killer may be a sportsman or a hunter. Nézzük csak, mellkassérülések azok állati felboncolási technikákat idéznek fel. A gyilkos lehet, hogy egy vadász, vagy pedig sportból űzi azt, amit csinál. Oké, na egyelőre átnéztük ezeket a nyomokat, amik vannak nekünk. Vissza tudunk menni a játékba. We're just getting started. Let's head down the hill to the crime scene. Fucking nature. Wow. It's too much sky. Oké, gondolom ez a gombot véletlenül megnyomok ilyenkor, ez az elkerülés gomb lesz. Oké, Alex Casey annyira nem csípja a környezetet, azt mondja, túl sok az ég. Wow. There's too much sky! Casey, you putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. You've cracked cases that had the rest of us baffled. I don't want to slow you down. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. Alex Casey! Real funny, Anderson. Tudná ez a csávó, hogy hány könyv íródott eddig róla? Stairs are out. You okay to jump down? Kíváncsi vagyok, hogyha találkozik ellennel, akkor mit fog szólni? Mind a kettő egymásnak. Oh yeah, olvasnivaló. Mirror Peak. The mighty mountain in the distance is no other than Mirror Peak, the iconic landmark overlooking Cauldron Lake. From the right angle, its beauty will be reflected on the calm surface of the lake, mirrored in all its inverted glory. Nagyon szép hely. Very nice. Very pretty mountain. Hatalmas hegy, ami a Cauldron tó fölé tornyosul. Ez milyen Gloomwood főhősszerű. Volt a részemről. Ahhoz a játékhoz is annyi frissítés jött ki azóta, azzal is játszani kell megint. If getting back to nature is your thing. Van egy kis áldogáló hely. Damn. Uh-oh. Should have brought an umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? If they did, next coffee's on me. Elkezdett esni az eső, és ez lehet, hogy kicsikét bele fog szarni a büntény helyszínébe, szóval siessünk. Ez a kettő rendőről mennyire ilyen kis butusok. General Store, Cauldron Lake. Oh, szóval ez egy régi boltocska, oké. Okay. That's me at your service. Hello. Get this case solved. And the body's behind the store. Come on, I'll show you. Holttest itt van az üzlet mögött. Nice. De be lehet jönni? De jó, be lehet ide jönni. What the hell? Úgy néz ki, Alexnek annyira nincs türelme ez a apsihoz. Végre egy olyan horrorjáték, ahol én kapcsolgathatom ki be. Idén megjelent új horrorjáték, ahol én kapcsolgathatom ki be a zseblámpámat. Oké, valaki itt meghúzta magát. Wow.
Ma. Thank you for shopping. Ez a hely vajon már milyen régóta nincs nyitva? Oh. Oké, magunkhoz vettünk egy új nyomot, azt hiszem. Vagy csak egy új tárgyat és kész. Oh! Oké. Ezzel is csak visszajövünk kijövünk idézőjelesen a fejünkből. Kis olvasnivaló. What's this? Ez csak hétfő, gondolom szeptember 3-a, talán, nem tudom. Some suspicious activity spotted. The fielder thought he saw movement in the bushes. Footprints around the area were found, but some were compromised by the fielder. Note to self, train the fielder. Gyanús eseményeket észleltünk. Fielder? Az mi az ördögöt? Jelen megnézem gyorsan. Fielder. Mezőnyjátékos. Oké. Mondjuk egyelőre csak erdésznek őt. Az erdész azt mondja, hogy látod mozgást a bokrok között, ami talán nem meglepő, hogyha arra gondolunk, hogy egy erdőben vagyunk, de voltak lábnyomok a közeli környéken. Némelyiket összetaposta az erdész. Feljegyzést magamnak, képezzük ki jobban az erdészt. Aha, kedd, szeptember 9-e. Nem tudok mit jelenteni, voltak itt állatok, ami megszokott. Szerda, szeptember 5-e. Hunters out after dark. Poachers? Heard some gunshots. Not one of ours. Gotta keep an eye on those people. They could get more than they bargained for out here. Szóval éjszaka a sötétbe vadászok jöttek ki. Portyázók lennének? Hallottam fegyverlövéseket, egyik sem a miénk volt. Figyelnem kell ezekre az emberekre, mert bajba kerülhetnek idekint. Érdekes. Oké, szóval valaki ezt a helyet egy ilyen kis pihenő megfigyelő helyként használja. Ami érdekes. Az az ajtó nem nyílik. Gyere, Alex Casey! Departure! Volt itt 2 ősmény, ami mehettünk volna. De ha Witch's Ladle, Witch's Hut, oké, az tovább visz minket mélyebben az erdőbe. És ott a holttest. A szerencsétlen, onnan jöttünk föl. És ez az ösvény el volt barikádozva egy vagy kettő kidőlt fa által, tényleg. Semmi. Tilos a tűzrakás, és ne hagyjanak maguk után nyomot meg szemetet. Oké. Aha. Now this is the scene of the crime. We found him on the table. Now he didn't touch nothing, you know, procedures and stuff. Thanks, Deputy. No tar. You owe me a coffee. Okay, let's start by examining our guest of honor. Does this fit the MO of the previous murders? Yeah. Elkezdett esni az eső, és nem takarták le a holttestet. Examine the corpse. Első lépés. Elkezdek körbenézni. Aztán pedig megnézem a holttestet, és itt miért nincs elzárva ez a terület? I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Logged. They really don't want people coming in here. Wanna start by inspecting the body, Anderson? Nem. Nem.
Na jó, de. Szóval, itt találták meg ezt az egész szerencsétlent, és nem nyúltak hozzá semmihez. Fütykös! Na hát akkor feast your eyes! Emberünk eddig nem látott a filmeken kívül FBI nyomozást gyakorlatban is látni. Oké. Szóval a holttest el van helyezve az asztalon, de oly módon, mintha áldozati gyilkosság lenne. Nézzük csak. Allow Saga to see active clues. Key image can be selected with X on the caseboard. Oh. Ah. Okay. Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? I think not. Oké, szóval ezzel elkezdtünk egy újabb sorozatot, nézzük csak. Egy újabb gyilkosság történt, és egy újabb holttestet találtunk Bright Falls-ban. Tökéletes időzítés. Arra kell rájönnünk, hogy ennek van-e esetleg köze az előző gyilkosságokhoz, ami után nyomozunk. When key image is placed, it will prompt a new question. Oké, szóval ha van egy új nyomunk, ami egy újabb kulcskép, úgymond, az fel fog tenni egy kérdést. Investigate the crime scene. És akkor elvileg további 3 nyomot tudunk megtalálni ahhoz, hogy ezt a gondolatmenetet végigvigyük. És akkor az előző holmik meg eltűntek, és nem tudom őket folyam visszanézni. Valahogy biztos vissza lehet. Oké. You can collect clues from the body to progress the investigation. Szuper, nézzük meg először itt a szerencsétlen szíve. El se vitték magukkal. Igen, a gyilkos itt hagyta a holttest mellett a kivágott szívet. Felvágott mellkas, szív kivéve. Illetve neki is lesznek horzsoláskal kezén lábán, azért mert lekötözték. Wow. Aha, és akkor így pakolhatjuk az aktív nyomozáshoz, az aktív kérdéshez hozzá a nyomokat. Heart removed from chest, strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left behind. More clues to work with. This makes 4 murders that we know about. Igen. Na ezúttal ugye mindent ott hagytak a gyilkosok. Gondolom azért, mert megzavarták őket, mert láttuk, hogy ugye kettő szemtanú megzavarta őket, miközben dolgoztak idézőjelben. The clues have resolved the open question and unlocked a deduction. As you advance the investigation, new questions will be unlocked, updating your goals. Oké. A bizonyítékokkal meg tudtad válaszolni a kérdést, és ezzel végül is tovább vitted a gondolatmenetet. A nyomozás során további kérdések fognak megnyílni, és ezzel a céljaid, új célok fognak megnyílni. Goals. Learn more about the victim, learn more about the killer. You're now free to examine the caseboard. Yes. Szóval meg kell tudnunk többet az áldozatról és gyilkosról. Áldozat, beszélnünk kell valakivel róla. Gyilkos, találunk el róla bizonyítékot. Who is our victim? Who killed him? Need to find more clues. Visiting the mind place does not pause the game, so be mindful of nearby threats. Oké, szóval, hogyha bármikor elkezdünk gondolkodni a dolgokról, akkor Saga a nyomozónő csak itt fog állni egy helyben, és nem fog leállni a játék. Multiple people were here. Multiple killers? Kicsit néha glitchel össze-vissza a föld, de nézzük csak, van itt jó sok lábnyom.
Több ember volt itt. Multiple set of footprints. A gyilkosok. Was he killed here or brought here after? For display. Large amount of blood on the table. The victim died here. Deduction available. Oké. Okay. Viszont ott még van valami, amit meg tudok nézni. Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Was it for a camera? Valaki fellökött itt egy tripodot, egy állványt, ami nem tudjuk, hogy mihez való, vajon egy kamerához, vagy nem. Someone was drinking beer. They spent time here, waiting. Valaki sörözött idekint. Vártak valamire. Na, clues available. Ezek csak. Heavy blood spatter on table. Ilyen hatalmas adag vérnyom van az asztalon, az emberünk valószínűleg ott halt meg. Ó, ezeket meg később? Oké. Okay. The victim. Nem. The killers. Aha, oké. Okay. Szóval nem tudom rossz helyre rakni a dolgokat. Indicating multiple killers. Quite the party. Nézzük csak. Többen voltak jelen. Elég nagy felfordulás hagytak maguk után. De vajon miért tették? Oké. Okay. Akkor a többi nyomot egyelőre nem tudom elhelyezni. Az áldozat. Oké, beazonosítottátok az áldozatot? Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He came to town about 15 years ago. I haven't heard a word about him since. Well, until now. Nightingale. Nightingale ügynök. Nightingale? Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters. Basszus! Ő Nightingale, aki Alan Wake-et üldözte az első játékban. Azt mondja, emberünk 13 éve jött ide a városba, de azóta nem hallott róla semmit, egészen mostanáig. Ez de kellemetlen. So you knew our victim. Alex, te ismerted őt? Didn't recognize him in his current state, but yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. Alex ismerte őt ráadásul. Elvileg miután Nightingale-nek megölték az egyik nyomozás során a társát, azóta szegény csak lefele haladt a lejtőn. És ki is rúgták elvileg. Szóval mi történt azután vele, miután kirúgták? So what happened to Nightingale after the bureau let him go? I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head, chased ghosts until he fell off the map. Guess he ended up here. I bet there's more to that story. But no happy ending. Partnere halála után elég keményen elkezdett inni, aztán mindenféle fajta állítólagos paranoid sztorit kezdett el magának bebeszélni, és végül itt kötött ki. A szerencsétlen szóval akkor már lehet nem is volt hivatásos, tehát akkor már nem is az FBI-nál dolgozott, amikor Ellent üldözte. Szóval 2010 óta eltűnt Nightingale ügynök. 13 évvel ezelőtt. The same as all the other victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. Ha. Okay. That's everything. For now, at least. Mm-hmm. Anything clicking yet? Not sure. Need to think about it. Oké, a többi áldozat is akkor tűnt el, amikor az első játék játszódott. 13 évvel ezelőtt, 2010-ben. Na nézzük csak, az áldozat.
Thornton azt mondja, hogy az áldozat neve Robert Nightingale, akit Bright Fallsban láttak 13 évvel ezelőtt. Casey meg azt mondja, hogy Nightingale, hát szegény szó szerint elkezdett elfelé csúszni a lejtőn, és emiatt az FBI kirúgta. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. Nézzük csak. Az áldozat Robert Nightingale, ex-FBI ügynök, az eltűnés környékén a mentális állapota megkérdőjelezhető. Szóval volt a holttest mellett egy tripod, ami talán egy kamera állvány, illetve egy hordozható hűtőtáska, és sörös üvegek hevertek az áldozat közelében. Zoomoljunk ki egy kicsi. Premeditated or spontaneous? Oh, előre kitervelt, vagy hirtelen gyilkosság volt ez? They planned for the murder to happen here. Igen. Passing the time with equipment ready. Előre kitervelt gyilkosság volt, és várták But why őt. Nightingale? He's been missing for 13 years. Why here? Why now? Jó kérdés. Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. You can use profiling inside Saga's mind place to get inside the heads of suspects and victims. Oké, most megpróbálhatom kitalálni azt, hogy az áldozatok mire gondolhatnak, mit érezhettek, amikor a szerencsétlen dolog megtörtént velük. Profile someone. Victim came from... Honnan jött az áldozat? Profile. Hoppa, itt van valami más. This mug always cheers me up. Not the worst mom, nem a legrosszabb anya, oké. Saga azt mondja erről, hogy ez a bögre mindig felvidít engem. Profiling. Using her intuition, Saga can discover new clues by profiling peoples of interest. Oké, a profiling technikával további nyomokra tudunk rálelni. Nightingale. Missing person. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. Sure. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Érdekes. Többek között Nightingale azt mondta, hogy addig nem szabad neked a tóban tartózkodnod, amíg ő, és egy férfire gondolunk itt, azt nem mondja. Érdekes. Rituális gyilkosság. Nightingale was chosen as the victim. Why? Flick the switch. It goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. And Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. Érdekes. Okay. Ezzel most visszamegyünk akkor a caseboardhoz. Victim came from. Oké. Nightingale a Cauldron tóból jött elő. Ami érdekes. I can feel that Nightingale came from the lake. But why now after 13 years? Where he has been? Szinte érzem, hogy Nightingale a tóból jött elő, de miért most, 13 évvel később? Hol volt eddig? Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise.
Ki a tóból, ami nem egy tó, ő is ott volt, és addig nem jöhetsz ki a tóból, vagy nem lehetsz a tóban, amíg ő azt nem mondja. Érdekes. Aha, és új célunk lett ezzel. Check the lake shore. Nézzük meg a tó partját. The lake is connected to Nightingale somehow. Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. This way, right? Right. Okay, well, I'll just wait here. Oké, én meg megyek erre, lol. Casey szépen le fog minket vezetni a tóparthoz. Az egy zárt kapu, amihez egy kulcs kell ahhoz, hogy átjussunk. Ez a rész is el van kerítve. Itt különbe kell telefonálnunk. Hello, this is Agent Anderson and Agent Casey, FBI. We'd like to come in and ask a few questions pertaining to an investigation. Lake House. Nice talking to you too. Ezek szerint nem mehetünk be. Lake House, Federal Bureau of Control, Research Department Laboratory, Authorized Personnel Only, Federal Bureau of Control. Oh! Azt hallottam az LMV2-ről, hogy elvileg nem árt nyilván, hogyha az első LMV játék mellett a Control című játékkal is játszottunk volna, és én játszottam saját kis szabadidőmben a Controllal, de nem játszottam még soha azt a játékot, és elvileg van átfedés a kettő között. Ami érdekes lehet, de egyelőre túl sok kommentre emiatt nem tudok hozzáfűzni a dologhoz. Ezek itt micsodák? Egy ágakból összerakott valami, ami egy nyíl és mutat erre a ládára. Egy számzáras lakattal lezárt láda. Confused. Follow the steps. Wash hands. Take chicken out of fridge. Take a nap. Össze vagy zavarodva? Kövesd ezeket a lépéseket. Mosd meg a kezed, vedd ki a csirkét a hűtőből, és dőlj le egy kicsit aludni. Oké. És akkor ennek a házikonnak is az oldalán is itt van ez a kis szobrocska. Blair Witch? Szóval. Látom, hogy itt vannak össze-vissza ezek a jelek a falakon. Ezek csak... Kézmosás. És itt van valami. Let this be a warning to you fellow trespassers. They say the lake is a caldera, something formed by an erupting volcano, or the sinkholes it leaves in its wake. But what if that's not true? What if something else, something less natural and much more man-made, intentional? Legyen számotokra ez figyelmeztetés. Emberkékébe jönnek ide. Azt mondják, hogy ez a tó egy vulkánkitörés által keletkezett tó. De mi van, hogyha ez mégsem igaz? Mi van, hogyha emberkéz alkotta direkt? I say the lake is not formed, it's designed and it has a purpose. The lake is a hiding place. Beneath the calm surface lies a secret machinery ready to be activated and at the press of a button,
and the people with the button, they are in that big house by the lake, preparing. I know it. Én azt mondom, hogy ez a tó nem magától jött létre, hanem kialakították egy meghatározott céllal. Ez a tó egy rejtekhely, és egy olyan gépezet számára, ami a felszíne alatt nyugszik, és egy gombnyomásra bekapcsolható. Azok az emberek, akik a tó melletti házban laknak, ők készítették elő, én csak tudom. Ó, lehet, hogy oda nem tudtunk bemenni az imént. First drawing, első rajz, waterline. Real caldera is made from a volcano, lava. Second drawing, waterline, engineered structure, strange machines. És itt vannak a rajzok, gondolom, amit... Furcsa gépezetek. Ez is egy kontrollutalás lesz. Szóval első rajz, vízvonal, eredeti vulkán által formálódott helyszín, és láva. Második rajz, vízvonal, mérnöki munkapontossággal létrehozott struktúrák, furcsa gépezetek. Érdekes? Érdekes? Hey, Casey. What's the far's favorite shape? Please, Anderson, just one case without the A triangle. Oh! Yes, you do. Kedves nézőim közül biztos valaki most nagyon fájlalja a fejét, hogy ezt nem élő adásba hallotta. Hey there, Mr. Deer. You remind me of a dream I had. Érdekes. Oké. Szóval... vegyük ki a csirekket a hűtőből. Aztán dőljünk le csicsikálni. Oké. Felle. Lefel. Balra, jobbra. Oké, ennek is ilyen, nem számzáras, hanem ilyen kis ikonzáras alakat. Oké. Szóval, hogy is volt? Felle. Lefel, és jobbra-balra. Aha. Wow! És mi ez? Mi ez? Oké. Don't take anything if you aren't one of the trees. Ne vigyél el semmit, ha nem vagy egy a fák közül. Hát, már pedig de. És lett ezzel pár holmink, amit nem tudom, hogy el tudunk-e helyezni valahol. Úgy látom, nem. Nézzük csak, most tudom megnézni az eszköztáramat. Van egy pisztolyunk. Oké, egy átlagos FBI pisztoly. Oké. Alacsony visszarúgás, közepes megállítóerő. Ez töltény hozzá. Trauma pad, adhesive bandage, restores good amount of health. Oké. Logan's charm, increases maximum health. Gondolom ez a gyermekünk, a kisfiunknak kisfiunktól egy ajándék? Vagy a férjünktől? Nem tudom. Igen. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the lake. Probably looking for shelter. Safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude.
The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. The job is unfinished. That seems pretty complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part out yet. Mm-hmm. Lots of questions. Lots of answers for us to find. Ez így van. I think I saw something. It'll only take a minute. I'll wait here. Ó. The witch is hot. Itt a boszorkány kunyhó. Na igen, Saga lényegében összefoglalta, hogy szerintem mi történt a játék intrójában. És a gyilkosokat megzavarták ezek a civilek. És amiatt hagytak mindent úgy, ahogy. És hogy Nightingale valamiért a túlból jött elő, de nem értik azt, hogy pontosan miért ilyenkor kell pucéron fürdőznie, de ez nyilván nem ennyire egyszerű. A boszorkány kunyhója. Itt élt a Kaldrontó boszorkánya. Vigyázz, mert a szelleme még biztos átkozza a helyet. Kísérti. Akkor jó, bemegyek. Ojjaj. Hát jó. Biztos nincs is semmi érdekes, amúgy nem. Nem hiszem, hogy semmi nincs itt. És ha becsukom az ajtót... Na mindegy. Uff! Wow, micsoda átjáró ez itt. Aha. Igen, és itt jöttünk le Alex-el, amikor mentünk a bolthoz. PlayStation 5-ön játszom a játékot, mert a PC verziónak a PC verzióban voltak sajnos gondjaim, ahogy felvételt próbáltam készíteni a játékról. Egyszerűen sehogy se akartam a játék kooperálni, mikor felvételt akartam róla készíteni különbözőféle fajta programok felhasználásával is, mert próbáltam megtalálni a módját. De folyamatosan valami technikai problémába ütköztem. És ahhoz képest, hogy a PS5 verziót nem is quality, tehát nem minőség módban, hanem egyszerűen csak performance, tehát teljesítmény módban használom. Egy-két néha érdekes fényátszűrődő hatás, például ezek itt eltekintve, ahhoz képest olyan kis csinos a játék. Pedig rettenetesen féltem, hogy ezzel is nagy Isten lesz valami gond. A kurva életbe, Alex. Herzlich zurückgekommen, Anderson. I'll look around. See you in a minute. Take your time. De bízom benne, hogy ez a pozitív dolog kitart, és itt a farming keresztül átjött Nightingale is. Igen. You need to get out more. És itt most el is van blokkolva. Mi van ide írva? A witch with no heart. Egy szív nélküli boszorkány. Oh. Oh. The witch's ladle.
There's no mystery in Cauldron Lake being named after its cauldron shape, and yet there are many mysterious stories about the lake. It being a gloomy doorway to the underworld, or of a witch whose cauldron the lake really was. Nem rejti azt, hogy az üsttó az üst formájáról lett, sajátos üst formájáról lett elnevezve, de rengeteg rejtélyes sztori van erről a tóról. Többek között például az, hogy ez egy magányos átjáró az alvilágba, vagy pedig egyszerűen csak egy boszorkánynak az üstje. The legend tells that when the affections of a local sheriff was unanswered, he accused the lady in question of having bewitched him. She was drowned, but her dropped ladle grew into a strange tree named the Witch's Ladle. Ez a ladle, ez mit is jelent? Builder, ez nagyon jó volt. Ladle. Merítőkanál. Okay. A legenda arról szól, hogy mikor egy sheriff udvarlása válasz nélkül maradt, akkor a szóban forgó sheriff azzal gyanúsította meg a nőt, hogy boszorkány varázslatával elvarázsolta őt. Emiatt megfojtották őt a tóban, és az a merítőkannala, amit ez a nő elejtett, az nőtt ki egy ilyen magasra növő furcsa faformává, és ezt elnevezték a boszorkány merítőkanalának. The woman returned to avenge her wrongdoers. If she was not a witch before, she was one now. She killed the sheriff, drowning him in the lake. Then she took out his heart and locked it in a box. With the heart, she would summon him from the lake to exact revenge on her behalf, or so the legend goes. Szóval a nő visszatért, hogy bosszút álljon a rossz akaróin. Hogyha eddig ő nem volt boszorkány, most már határozottan az. Megölte a serifet, és belefolytotta őt úgy ölte meg a serifet, hogy belefolytotta őt a tóba. Aztán kivágta a szívét, és bezárta egy dobozba. Ezzel a szívvel bármikor meg tudja őt idézni, hogy az ő nevében bosszút álljon. Legalábbis a legenda így szól. És tényleg itt ki van vágva a táblának is a kellős közepe a mellkasán? Biztos? Biztos? Alex! Szóval... itt vannak Nightingale-nek a lábnyomai. Ahogy átjött. Ó, és itt hagyott valaki papírt. Nézzük csak. Aha, lábnyomok. Igen, valószínűleg Nightingale-nek a lábnyomai. Valami nem stimmel ezzel a papírral. És elolvassuk, vagy? Kurvára nem látom, mi van ráírva. Ó, oké. A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Oh. Lines scratched out and edits added with a pen. Mm-hmm. Like a manuscript. Page of a story. Killer left a message. It's for us. The text is about us. Haha. Was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading the words. These words felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept? Even if they knew it would end up hurting them. Ellen írta, ez egy kéziratlap volt Ellentől. Playing a sick game with us. You were right. This is right up my alley. Nightingale came this way.
Either he dropped this page, or the killers left it for us. Saga úgy gondolja, hogy ugye Nightingale erre jött, és hogy elvileg vagy ő dobta el véletlenül ezt az oldalt, vagy a gyilkos hagyta itt nekünk. Erről az oldalról pedig az látszik, hogy egy régi módi írógéppel írták, de bizonyos sorokat, bizonyos bekezdéseket kisatíroztak és tollal kijavítottak. I think he came from the lake, but his tracks make no sense. A Saga azt mondja, hogy úgy gondolom, hogy Nightingale a tóból jött elő, de a nyomok, amiket hagyott maguk után, egyszerűen értelmetlenek. Too many unknowns, doesn't make sense, asking the wrong questions. Oké, túl sok ismeretlen van még így is, ennek az egésznek semmi értelme, lehet most rossz kérdéseket teszünk fel. Manuscript pages. The victim was one of their own, FBI Special Agent Francis York Morgan, helyett Robert Nightingale, gone missing here 13 years ago. Now he has suddenly turned up, only to be murdered in a brutal and bloody ritual on the very day of their arrival. Szóval, az áldozat közülük való volt, FBI különleges ügynök Robert Nightingale. 13 évvel ezelőtt eltűnt, most hirtelen előkerült, csak azért, hogy végül egy brutális, véres szertartás kellős közepén megöljék, azon a napon, amikor megérkeztek. And then there was the page, this page. The first page they found, not the last. The first step down into terrifying depths. Secret truths trembling beyond the threshold. És akkor itt volt ez az oldal, ez az egy oldal, ami nem az első, ami az első volt, de nem az utolsó. Az első lépés az ijesztő mélységekbe. Reading the words, these words felt like a message, was a message. Someone knew they were here. What they were doing. Someone playing a game with them, leading them on. An invitation, how could they not accept? The sheer audacity of this impossible mystery presented to them. Even if they knew it would end up hurting them. Szóval, ahogy ezeket a szavakat olvasták, az egész üzenetnek érződött, sőt, egy üzenet is volt. Valaki tudta, hogy ők itt vannak, tudta, hogy mit csinálnak, valaki egy játékot űzött velük, az orruknál fogva vezette őket. Ez egy meghívás volt, amit hogy nem tudtak nem elfogadni. Az egész rejtély annyira lehetetlen volt, amit eléjük tártak, és ezt a meghívást már csak azért is, akkor is elfogadták, még ha tudták is, hogy ez később kárt tesz bennük. Profiling. Van valami új holmi. The page, az oldal. We found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Oh. Inside. The awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. Oh. Oh. Azt mondja Nightingale ebből a megérzésből, hogy az ő szavait most már a szívén hordja a mellkasában. Egy olyan titkot, amit ki kell szedni, hogyha már akarod tudni, mi az. Nightingale-ben volt valami. Itt van valami. Anything else here? Read the manuscript. There is more going on than I'm seeing. I need to examine this body properly back in town. Oké, itt egy olyan dolog folyik, amit még nem látok pontosan micsoda. Ezt a holttestet jobban meg kell vizsgálnom a városban. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Oké, elvileg itt megtaláltunk mindent. Aha. Learned all I can here. Need to get the body back to town for examination. Szóval vissza kell vennünk a holttestet a városba egy rendes vizsgálatra. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay.
Oké, gondolom akkor nem megyünk le a tópartra. Like a scene from a thriller. I hate all A that. thriller. The text said we'd find more. I believe it. But what's the purpose? Csobb, They're csobb. twisting events to create their own narrative. To do what? Entertain some fantasy? Projecting their desires? Are we characters or the audience? Witnesses to their design? All the above? It's all about control. Ah! Deciding what happens to who. Don't let it drag you in. Too late. I'm already hooked. I need the next chapter. Oké, mikor jöttek a városba, a partnerünk Alex azt mondta Sagának, hogy ez egy olyan nyomozás lesz, amiben átadja teljes mértékben az irányítást Gyeplőt Sagának, mert hogy ez az ő neki tetszőféle fajta téma lesz, és Saga most már úgy is érzi, hogy igenis szüksége van a következő fejezetre ebben a sztoriban, amiben nem biztos, hogy ők a nézők, vagy ők is szerepet játszanak. Mire Alex Casey kimondta, it's all about control, not the video game. Hey, you made it back. Again. Good. I hope you didn't Na, get Thornton. stuck in those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. Na jó van, Thornton, vigyük vissza a holttestet a városba. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Well, sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the Oh Dear Diner in town. Oh dear. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Szuper. Shortcut key. Thanks. Szuper. Let's Na, get the car, drive to Bright Falls, and talk to these witnesses. the bookers. At the diner, right? The Oh Dear Diner. Coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Igen, a szemtanúk, a bookerék az Oh Dear étkezdében vannak, ott várnak minket, hogy kikérdezhessük őket. Aztán a Deerfest után vagyunk, és elvileg a boncnak még nem jön vissza legalább egy hétig, szóval nekünk kell elvégeznünk a holttest boncolását. Pretty woods. Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they see much stuff this gruesome. Hát... Igen, Alex úgy gondolja, hogy az itteni rendőrök, sheriff, stb. Biztos nem látnak ilyenféle fajta ijesztő dolgokat, vagy ennyire erőszakos bűntényeket. I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Ó, itt van valami. Is that a kid's lunchbox? Egy gyermeknek a... Cold Casey! Uzsonnás doboz. Casey movie lunchbox. Alex Casey hates movie the image lunchbox. jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. He hates those cheesy crime books, but he really hates the movies. Oké, elvileg a partnerünk Alex Caseynek a neve tök véletlenül ugyanaz a neve, mint amit Ellen Wake írt a saját krimi regényei, meg abból készült filmek, és ő mennyire utálja ezt a véletlen egybeesést. We're all in this together, hero. Have a heroic day. És ez micsoda? Manuscript fragment? What? Ebben konkrétan egy kéziratlap darabka volt. Manuscript fragments can be used to upgrade weapons in the mind place. Oh! Oké. Szóval az oldal darabkákkal a saját elménkben tudjuk felfejleszteni a fegyvereinket, ami aztán a valóságban pedig erős. What? Okay. Again and again, hold the fire button to activate auto fire mode. This significantly increases the rate of fire. More bullets increase the magazine size by 50%.
Another headshot. Land two handshots in a quick succession to stun an enemy for an extended duration. Oké, ez dupla fejlövés fejlesztés, ezzel 50%-kal megnöveljük a fegyvertárat, illetve, hogyha nyomva tartom ezzel a fejlesztéssel, ha nyomva tartom a ravaszt, akkor azzal az automata tüzelési módot nyitom meg. Pistol. Oké, tehát ez a pisztolyhoz való. Ez de furi. De oké, jó rendben. Akkor ez nem véletlen. Még a végén az is kiderül, hogy téged Alan Wake írt bele a valóságba, mi? Mint ahogy őt az a költő. Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. A tripod for a camera. Igen, ez a kamera állvány picit fura. A snuff film? Maybe. And why take out his heart just to throw it away? To stuff in something for us to find. Bár a kamera nem volt már az állványon, szóval legalább azt magukkal vitték a gyilkosok. Eltéve tényleg az volt a cél, hogy felvegyék azt, hogy rituálisan megölnek valakit. Ez a két útvonal így is úgy is visszavezet az autóhoz. I'll be back in a second. Roger. Oh, wow. Oké. Ezek papírok, feljegyzések a helyi élővilágról, és valaki azt írja, hogy a Cauldron tó körül nem igazán van konkrét élővilág. Tehát valamiért az állatok elkerülik ezt a tavat. De a megfigyelőnk nem tudja pontosan megmagyarázni azt, hogy az állatok miért viselkednek így a hely körül. És hogy lehet választ egy másik megfigyelő helyet, ami kicsit biztonságosabb helyen van, mert ezek a megmagyarázhatatlan hangok egyre közelebbről hallatszódnak. A szél viszi magával ezeket a furcsa hangokat, amiket hall, és nem ismeri ezeket föl. Oké. Elkezdett az erdőbe szépen beljebb menni. Lenyűgözte őt a növényzet. Le kellett rajzolnia ezt a fantasztikus kinézetű fát. Vine maple. És azt mondja, hogy látott egy részeges hapsit ide-oda mendegélni az erdőben. Nem tudta, hogy pontosan miért viselkedik úgy, ahogy, de tartotta a kellő távolságot. És hogy megint egy új helyet fog keresni magának, mert ez kicsit idegesítőnek tartja, hogy akárszor keres valamit, mindig valami megzavarja. Miután látta azt a fura hapsit, eldöntötte, hogy megint helyet változtat. Picit feljebb ment a hegyre. Talált egy jó táborhelyet és egy bizonyos fajta füvet, amit ugyanúgy lerajzolt. Ez nem helyi faj, de elvileg rettentő ízletes. És farkasok vagy vadkutyák hangját kezdte elhallani, de elvileg nem stimmelt a hangjuk, mintha veszettek lettek volna. Örülök, hogy ezt hangolapján meg tudja mondani. Oké. És megpróbált volna visszafele indulni, de már ment le a nap, és a telefonja nem működött, szóval megpróbálta az éjszakát egy táborhelyen átvészelni. És végül is azt mondja, hogy valami nagyon nem stimmel ezzel a helyjel. És hát a cucca itt maradt. Érdekes? Sure. Nem.
The North Side slasher. But that case was completely different. The trees, Anderson. He hid the bodies in the forest. The North Side Slasher nevű ügyre emlékszik Alex Casey barátunk. Azt mondja, hogy ott a gyilkos a fákon rejtette el a holttesteket. Oké, na vezessünk szépen vissza. Bright Falls. Alex-el lehet beszélgetni, mielőtt beszállunk? Nem. Bright Falls. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. Need to swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. Okay. The diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. Alex nagyon rá van pattanva a kávéra. Szóval kicsit távolabb álltunk meg az étkezdétől, hogy egy csöppet meg tudjuk nézni a város, és egyből felálltam valakinek a napozó székére. Személy. Hello. Emmy. The historic Elderwood Palace Lodge of Bright Falls. Nem hiszem, hogy túl érdekes. Ó! So sleepy. Just a few more days. Just a few more days. Azért a szerencsétlenne nem lehet beszélni. Oké, város térkép megszerezve. Jó napot kívánok! Damn, bro, look at those moves! Take it easy. Rendben. Könnyen veszem. Privát terület? I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Behatoltunk. Ó, az a... Hey, de ismerős ez a szoba. Ugyanez a szobánk a Mind Palace-ben. Rest easy, buddy. Igen, konkrétan ugyanez a szoba. Nyilván vannak különbségek, de ugyanez. I can't get through this. Pedig valaki itt is bejelölgette szépen, hogy hol történtek a gyilkosságok, és az előző áldozatokról miket tudni. Lehet hamarabb jöttem ide véletlenül, mint hogy kellett volna.
Se baj. Hello. Here now. Oké. Oh. Rádió. Tapio's Weather Report, időjárás jelentés. Concludes our debate on whether pets should be allowed at this year's bake sale. For those of you just tuning in, you're listening to the Pat Maine Radio Hour, brought to you by Davis Family Moose Jerky. And boy, what an eventful day here in Bright Falls. By now, we've all seen the FBI setting up shop in town, and I'm sure you're all asking the same question I am. Did they bring all this darn rain with them? Deerfest is right around the corner, and we're all crossing our fingers for sunshine. So, I reached out to our top meteorologist for a weather update. She never responded. But I have her Uncle Tapio on the line from Watery. Tapio, are you there? Yes. Great. And Tapio, what kind of weather can we expect today? Rain. That definitely seems to be on the menu. How about over the next week? Also rain. Right. Care to elaborate? Any chance the sun will poke out in time for Deerfest? No. Well, Deerfest is coming, rain or shine. And that parade lineup is looking dandy as ever. Yes, I like this parade because they have one float in the shape of a swan. Long neck and everything. A very large swan. Ah, so you're a fan of swans? No. Milyen váratlanul megszokott ez a egyedi időjárás jelentés. Kicsit olyan érzésem volt erről a csávóról, mint a Family Guy-ban a híradós, az afroamerikai híradós, aki csak ilyen pár mérges szóval válaszol a kérdésekre. Egyből jogvitet zenére kapcsolt a játék, szóval elszaladok. Nem szabad, nem szabad, nem szabad, nem szabad, nem szabad, nem szabad, nem szabad. Wow! Oké. Ezt így nyilván nem nyitjuk ki, és wow! Pretty! Ez a PC milyen kurva jól nézhet ki, csak hát... Csa! Hello? Ó, Pancsi? Megőrülök, be lehet ide jönni. Biztos rohadtul beázott a bakancsunk ettől. Úgy le kellemetlen lehet. Welcome back, Anderson. Hey there. Hello. Casey mennyire ingerülten köszönt minket, amikor visszaérünk. Welcome back, Anderson. Szük csak. Locked door. Point of interest, Elderwood Palace Lodge. The Oh Dear Diner. Mi az a point of interest, amit megjelölt nekünk a játék? I'll be back in a second. Roger. A kocsi? Ó? Őszintén szóval nem tudom, szóval inkább menjünk tovább innen.
Ó, de szuper, egy kézzel becsúttuk a dupla szárnyas ajtót. Just how much coffee have you had today, Charlie? Don't know, don't care. Wow. How much have you had? Not enough. That's how much. Never enough coffee. Oh, that's rich, bittersweet nectar. Get it in coffee world. Get it where you can. Get it now. Jesus, Charlie. Wow. I need something to cut this. Horrorjáték van láncvágó puzzle, de jó. My own horn, but I am pretty darn sure my I mean our float will be the belle of the ball at this year's Deer Fest. Just a few more days. It's a nice looking float for sure. This is my first Deer Fest, so I don't know what to expect really. It is the finest entertainment a town like ours has to offer. I think I The saw happiest day of the something. year. Like It'll only take a minute. but I'll wait here. Well, I certainly hope so. Beleordítottunk a beszélgetésbe. Ó! Oh. got any big plans for the day after the festival? It's known as the staying in and eating your body weight in pancakes day around here. You need to recover after all that celebrating. Well, I've got plans now by the sound of it. I'll head straight to the old deer when I wake up. Oh, you won't be the only one. Super. Clay's Clam House. Okay. Oh, Deer Diner. Setter is better. Okay. Setter is better. Választási kampány. Mehetnék erre is, ha úgy akarom, és azt hiszem, igen. I can't leave here yet. Oké. Lots of work left to do. Még nem. Ez mi? The Grand Reopening. Az alapító park. Tweet, tweet, my sweets. Heard any good news lately? I'm all ears. Now why'd you go and do that? Stomping around like that and scaring the poor little things. If not for the birds, I might just go a little nutty. A little cuckoo, if you will. Passage of time is deceiving. The days of our lives are fleeting, and they end in the end. They end. Ejha. Szép. Hello. Oké. Pihenjen csak. Na. Oké. Valamiért az ablak nem lesz tisztább. Ó, gondolom a játék nem fog erre tovább engedni egyenlőre minket, mert itt az a 2 stop tábla. Vagy rosszul gondolom. I don't envy the guy stuck on desk duty. This is where the action is. Határozottan úgy néz ki. Do not enter wrong way. Aha. Határozottan wrong way. Ha! Szó szerint. Akkor gondolom már csak erre tudunk eljönni. És hallani azt, hogy valaki püfföl kőkeményen valamit. Az mondjuk jó pofa, hogy azért körbe lehet itt nézni a városban picit jobban, mint az első játékban. Még hogyha olyan sok értelme nincs is. Ó, itt van a Bright Falls-i rendőrség.
Ami zárva van. Oké. Biztos még nem hozták be a holttestet. It is. Hello. Kedves személy. Ki azt mondja hello? Ott is látok egy bot szobrocskát. Úristen! Nightingale itt járhatott? Milyen jól öltözötten kell nézni ezeket a kukákat. Ezek az utolsó szemetek. Hello! Kicsit a frászos talán, de oké. Szép munka! Hello! Any interesting guests lately? Any good finds? Zilch, but someone left a gross surprise under their bed for housekeeping. They were Fúj! So, that's what all that screaming was about? Either that, or the couple on their honeymoon. Érdekes. Sheriff! Engedje be! De nem fog beengedni. Mercedo won't roll over on the issues. Ah. A választási kampány másik oldala. Yeah. Hello, how are you? Nem válaszolunk neki. Lol. So, how's that mystery business of yours going? We missed you at trivia night. You did? How badly? Stop avoiding the question mark. Oké. Úgy érzem, hogy körbeértünk itt az érdekességeket illetően, szóval nincs más hátra, mint előre is bemenni az étkezdébe. Itt talán le is tudom vágni az útvonalat. Who else to protect its citizens from the dangers of unsanitary conditions? Szép munka, szép munka. Hey there. Hello. És itt is van az Oh Dear Diner. Nem. The FBI. Tim! Welcome to Bright Falls. Hello! It's nice to have you here. I got you both some coffee. Oh, it's Washington's finest. Te király! Te vagy Breaker Sheriff, vagy... Törő Sheriff, avagy elektromos kapcsolószekrény Sheriff. Nice to meet you, Sheriff. I'm set for coffee. You know, I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Breaker. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Akkor most megkapom a kávémat? Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No, the Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. Akkor gondolom nem kapom meg a kávémat. Case files you sent over, Sheriff. Have you had many people besides the known victims go missing? Sure. But it's slowed down ever since Cauldron Lake was fenced off. Let me guess. Missing person cases spiked around 2010. The fence was built just after. Yeah, that's exactly right. You can go ahead, Anderson. We'll be here. Oké.
Oké, ugye 2010-ben tűnt el rengeteg ember az első játék cselekménye alatt, és ezt a Cauldron Lake-et csak azután kerítésezték el. Oh dear! Still feel like I'm gonna be sick. Come on, Ed. Have some pie. I'll take your mind off things. Oh. Be tudom rakni a coconut zenét? Oh, nem működik a zenedoboz. The poor old thing can only think so much of the same song being played over and over. I am as big fan of coconut as the next person, but come on. Csudába. Oké, na a bukrék ott üldögélnek, és még eléggé a dolgok hatása alatt vannak. Szóval te vagytok a könyvelők? Excuse me. I'm Agent Saga Anderson. Are you the bookers? That's us. I'm Tammy, and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So, are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay? Oké. Szóval tegyünk fel nekik pár kérdést, mielőtt még elengednénk őket. Nézzük csak, miért voltatok ott? Igen, olyan késő este lent a tónál. What were you doing at Cauldron Lake last night? I'm a writer. Oh! We're here from New York, doing some research on a famous novelist, Alan Wake, who was here. I was down at the lake, getting some details. Perfectly legal. Oké, Tammy elvileg író, ő is krimiregényeket ír, és azért jött a Cauldron tóhoz, az Üst tóhoz, hogy az itt eltűnt író Alan Wake nyomában járjon, és hogy inspirációt gyűjtsön az új könyvéhez. Ajajaj. Ne tedd ezt, mennyire, amíg csak teheted. Következő kérdés. El tudjátok mondani pontosan mit láttatok? So what did you see in the woods? This naked dude came out of the lake, and he was acting crazy, shouting weird shit at us. Tényleg? He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind of satanic cult. Tényleg volt lövöldözés? And then we bolted and called the cops. Oké. Szarvasmaszkot viselő embereket látom, akik elvileg lövöldöztek, és hát látták, amikor Nightingale-t ugye lekötözik ki, megkésülik és kivágják a szívét. És azt gondolják, hogy ez valamiféle fajta szekta lehetett. De miért gondoljátok ezt? What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. They were shouting, "Cult of the tree, the cult of the tree, cult of the tree." Oh, and then we found it. The whole thing was terrifying. That's all. Ó, valamit nem mondd el. Találtak valamit, de a leányzó gyorsan csendre intette őt. Profiling the bookers. Mert ugye azt kántálták ezek az emberek a gyilkosság pillanatában, hogy a fa szektája, The cult of the tree. What aren't the bookers telling me? I found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree bag, Tammy. Finders keepers, Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. Oh. A necklace belonging to one of the cultists. Tammy elvileg talált egy nyakláncot, ami az egyik szektásé, és egy fát ábrázol. 2-3 szöggel, ahogy egymáson vannak. Ezt láttuk a háznak az oldalán is, amikor jöttünk errefelé. És hát ezt elvitte magával azért, mert a könyvkiadó elvileg ő szerint azt akarja majd a könyv borítójára rakni. Na nézzük csak, az Üst tó. The bookers were at Cauldron Lake. Why? Once was built to hide what's there. They say the writer fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions.
past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Ah. Nothing to do with a murder. They were telling the truth. Igen, betörtek a kerítéssel elzárt területekre egy láncvágóval azért, hogy Tammy a könyvéhez inspirációt tudjon gyűjteni. Mert ugye hallotta a sztorit, hogy az egyik híres krimiregényíró Alan Wake beleesett a tóba és eltűnt. Ó, ez egy zene, oké. Caseboard. Cases. Oh! Alex Casey lunchboxes! No! Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message? Igen, az, hogy itt találtunk egy Alex Casey uzsonnás táskát, az nem lehet véletlen. Lehet, hogy ez is így üzenet lenne. Találtam egy furcsa uzsonnatáskát. Ki hagyta itt? Lehet, hogy nyitva kell tartanom a szememet, hogy még többet találjak ezekből. Kurva élet! Az igen. Nézzem csak. Bright Falls terület. Cauldron Lake terület. Ezt a Cauldron Lake területen találtuk. De no, a feljegyzés belül azt mondja, hogy ezt együtt csináljuk végig hős. Vajon mire gondolhatott, és ki hagyta ezt itt? Bright Falls terület. Akkor ez gyűjthető holmi lesz, gondolom. Ki hagyta ezeket itt? Cauldron Lake gyilkosság. Killer profile. We're dealing with an organized group of killers, not a lone serial killer. A gyilkos nem egyedül van, egy összeszedett csoportosulásról van szó, akik valamilyen céllal teszik azt, amit csinálnak. Rituális gyilkosságok. The bookers described multiple attackers wearing deer masks, chanting and tearing into a guy with knives. Multiple assailants chanting with a matching dress code. We are not dealing with a serial killer. Ja, szóval több támadó volt a helyszínen, kik egy meghatározott dresscode szerint voltak felöltözve, és kántáltak valamit, miközben kivágták Nightingale szívét. Case closed. The cult of the tree is behind these murders. This case just became much more complicated. I'll need to start a new file. But it's my first cult case. Exciting. Not a lone killer, but an organized group, the Cult of the Tree. This case just got much more interesting. I should open a new file, start fresh. Ott a képen látható is, hogy egy puskatussal verik fejbe az egyik áldozatot, de lehet, hogy nem tudtam kivenni abban a nagy káoszból a lövés hangot. A szaga nagyon izgatott lett, hogy ez az első szektás gyilkossági ügye, és nyitnia kell emiatt egy új dossziét, egy új ügyet. Azt a mindenit lett, vagy 4 is. Murder at Cauldron Lake. Oké. Már ehhez egyelőre új holmim nincs. Cult of the Tree. Background cases accumulate clues about border ongoing topics. The Cult of the Tree. I need to know more about the Cult of the Tree if I'm going to shut them down. Többet kell tudnom a fa szektájáról ahhoz, hogyha akarom őket állítani. Nézzük csak. To stop a cult, we need to understand them. Their ideology, their goals, their members. Ahhoz, hogy megállítsunk egy szektát, meg kell értenünk őket, az ideológiájukat, a céljaikat és a tagjaikat. Mi lehet a céljuk? Ki van köztük? És miféle fajta szekta ez? Cultists were wearing deer masks. Okay, cult physiology. They are hiding their faces. They aren't established enough to operate openly. Connection to Deerfest.
Aki rejtegetik az arcukat, szóval annyira még nem nyilvános is, annyira nem jól létrejött ez a szekta, hogy nyíltan felvállalják magukat. Lehet, hogy a Deerfest ünnepséghez köthetőek? Triangle figures made from twigs. Szóval... A szimbólumok. 2 egymáson lévő háromszög szimbólum, amit faágakból raktak össze. What's the purpose? Marking territory of warning feels derivative like something out of the horror movie. Oké, mi ennek a célja? Terület megjelölés vagy figyelmeztetés? Olyan, mintha egy horrorfilmből lenne. Large amount of supplies laid on the table. Szimbólum, fiziológia, cél. Nem. Keep trying. Oh? Physiology. This is a lot of equipment just laying around. How long they've been out there? Rengeteg felszerelésük van csak így összeszedve, olyan mióta vannak idekint? Cold stashes, oké. Van még egy holmi, a szektások hátrahagyott holmiaikból. These stashes could contain clues about the cult. Better keep an eye out for more. Oké, ezek a hátrahagyott ellátmánylerakatok még több információt tartalmazhatnak a szektáról. Figyelnünk kell, hogy hát találunk ebből többet. I found a hidden cultist stash. I should keep an eye out for more of these things. Bright Falls area. Cold stash is in Cauldron Lake. Egyet találtunk eddig Cauldron Lake-nél. A locked box of cold supplies. Some useful things in there. Oké, hasznos holmik voltak ott. Szuper. Oké, és akkor itt tudunk váltogatni a dolgok között. A Murder at Cauldron Lake, ez a fő ügy. Ezek kis háttér dolgok, amik plusz információkat adnak hozzá a főnyomozáshoz. Elvileg ezt már lezártuk, és az Alex Casey uzsolás doboszok. Szuper. Szóval jelenlegi cél. Interview the witnesses at a diner. Aha! Akkor most rá tudunk kérdezni, hogy úgy gondolom, hogy találtatok valami érdekességet, csak nem egy nyaklánc. So you found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Told you not to keep that thing to me. Oké, ez bizonyíték, szóval ide kell adniuk. És te mi ide is adja nekünk. Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Kávé. Kávé. Like we'd even dream of missing dear friends. Oh God. Saga Anderson. As I live and breathe. I thought we'd never see you back here after that awful thing happened to your baby girl. Me? How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Your daughter. Mi a fene? That's so weird. You don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Happens on TV all the time. No. You're mistaking me for someone else. If you say so. Ez nagyon fura volt.
Ez nagyon fura volt. Hirtelen a semmiből előjött az étteremnek az egyik dolgozója, és azt mondta, hogy wow, de jó, hogy látunk téged. És elkezdett egy olyan dolgot emlegetni a főhősnőnkről, hogy milyen szörnyű dolog volt az, amikor a lánya megfulladt egy tóban. De ez valahogy nagyon nem stimmel elvileg. Meg is kérdezhetjük tőle, hogy amúgy honnan ismerjük mi egymást? So Rose. Rose. How do you think we know each other? We all know each other around here. It's been a while, but I never forget a face. Or a coffee order. Guess I just have one of those faces. Igen, azt mondja Rose, hogy itt mindenki ismeri egymást Bright Fallsban, és hogy Rose önmaga soha nem felejt el egy arcot se, tehát még egy új arcot se, de egy kávérendelés se. De érdekes. Láttál valami furcsát mostanában a város körül? Seen anything out of the ordinary in town lately? Suspicious people in deer masks? No one's Milyen direkt kérdés. But soon enough there'll be lots of happy people wearing deer masks for Deerfest. Practically everyone will be wearing one. Oh! Oké, szóval a Deerfest ünnepség miatt elvileg mindenki szarvasmaszkot fog viselni, ami kurva jó lesz, hogy hatalmas felfordulás lesz belőle. Caseboard. Cult of the Tree. A cult necklace with a triangle symbol. La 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 la. Cult szimbólum. Fasz. Jewelry can be used as a subtle indicator of membership, but this isn't subtle, a badge of pride. Oké, az ékszereket lehet arra használni, hogy kifejezzék, hogy tagjai a szektának, de ez inkább büszkeségre utal? Azt nézem, hogy vannak itt új holmik, fegyverfejlesztés 2, illetve ez micsoda? If only the rest of the bureau knew what a softy Casey is. Mild Valley. Oh. Oké. Szavazós holmikat lehet így gyűjteni. My first ever prank on Casey. A true classic. Casey-t megviccelted ezt egyszer azzal, hogy... Oh. Sót raktál a cukortartóba, miközben teázni akart? Most már meg tudjuk nézni ezt a képet. Oké, ő a gyermekünk, és azt mondja Saga a képét nézve, hogy hiányzó gyerkőc, hamarosan hazaérek. 10 maradt? Yikes. Ez valami utalás lehet. Mom may be gone, but whenever I read this, I feel like she's still here. Saga. For what it's worth, I think it's important that Logan grows up seeing you, that do what you love, what you are great at. That will teach her so much. Logan a kislány neve? De furcsa egy név egy leányzónak. Szóval, Saga, fontos Logannek azt látnia, hogy úgy nőjön fel, hogy te azt csinálod, amit szeretsz, és amiben jó vagy. Ebből sokat fog tanulni. Love you always, Mom. There will be times just like this when you question your choices, your competence, even your own sanity. When things get dark, remember to trust and love yourself as much as your family does. Lesznek olyan alkalmak, amikor megkérdőjelezed majd a döntéseidet, a kompetenciádat, sőt, talán a saját józan eszedet is, mikor a dolgok elsötétednek, emlékezz arra, hogy bízz magadban és szeresd magad annyira, ahogyan a családod is bízik benned és szeret téged. You won't be perfect, but I know you'll be amazing. Love you always, Mom. Nem leszel tökéletes, de azt tudom, hogy mindig fantasztikus leszel. Mindig szeretlek, édesanyád.
Olyan Logannek hívják a kis... Mi? Még érdekes, hogy mennyi új dolog nyílt meg itt a szobánkban. Oké. Úgy gondolom, hogy egyelőre nem tudok több dolgot piszkálni itt. Hello. My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Let's go. Well, Casey, I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. Have you heard of this cult of the tree? Egy gyilkos szekta. Baszás. We're not gonna find out you're the Grand Wizard or something, are we? I played some D&D back in the day. Wizard was always my favorite class. No csak. Looks like you have some guests. Ah, morning, Ted. Yeah, real important guests. Deerfest. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. Have a good one, Sheriff. Yeah. Hey, what do you know about that waitress from the diner? Deerfest ünnepség. Rose? Yeah, she's a bit of a space case. Always has been. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. It was all very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible. But it's best not to take it personally. Oké, az elvileg Rose sajátossága, hogy mindig a legfurább dolgokat mondja az embereknek, de ezt ne vegyük magunkra, ne vegyük túl személyesnek a dolgot. Oké. Azt akartam nézni a térképről, hogy vajon az Oh Dear Dinernek a hátán van-e az a szekta szimbólum, de nem. Oké. Hey yo, Mulligan. Downstairs ready to go. Yep, in the morgue, all prepped. I'd like to take a closer look as soon as possible. Lead the way, Sheriff. Gyere, Spain. Oh, this is the Bright Falls Sheriff Station. Anything you need, just let us know. We appreciate the support, Sheriff. I'll be right with you, sir. Yep. Just here to pay my ticket. Whenever you're ready to take my money. Térkép. Wow, belenézhetünk az e-mailekbe. Sir, some patience, please. Kill the Joe, make some mo. Feladó Sheriff Station admin, címzett Sheriff Station team. This is the third time this week I come in for late shift and there is no coffee in the machine. But you take the last cup, you brew a new batch. Oké. Éjjeli műszak, nincs kávé a kávégépben, főzzetek, faszfejek. Válasz, not your personal assistant. Feladó Hanna Oshio rendőrtiszt, címzett Sheriff Station csapat. Sheriff csapat. Chat, I hate to break it to you, but you need to have a face capable of growing a beard to make efficient use of bread oil. Beard oil, nem bread. Oh. Oké. A levéltárgy, de nem vagyok a személyes asszisztensed, és hogy olyan arccal kell rendelkezned, kedves chat, amin nőhet a szakál ahhoz, hogy effektíven tud használni a szakál olajat. Ez de fura. Feladó Chat Jay-Z tiszt a csapatnak. I knew Marco's beard was too soft to be natural. What brand is he using, Lucy? Oké, szóval kíváncsi volt arra a sheriff, hogy Markónak a szakálla túl puha, hogy természetes legyen. Milyen terméket használ, és kap be. Not your personal assistant. Since my numerous friendly reminders about not having personal packages delivered to the station have gone unheeded. From here on out, you'll be seen fit to send something to the station. You will see fit to announce the station what you received.
Oké. És oké. Is it federal offense to open someone's nail? Yes, it is. Is it a personal offense that I need to share my desk space with your late night impulse buys? Yes, it is. You have been warned, admin. Úgy néz ki, ide benne mindenki szereti azt, hogyha a saját holmiaikat berendelik és ide-oda rakják. Emlékeztető. The front desk computer and admin email are not to be used for personal quarrels or to other unofficial businesses. And remember to wash your coffee mugs. Igen, a belsős komputert és az admin e-mail címet nem szabad arra használni, hogy nem hivatalos ügyeket beszéljünk meg rajta, és mossátok el a kávésbögréiteket, admin. Third Annual Community Outreach Barbecue. Hey gang! Annual event you've been eagerly waiting us upon again, the Community Outreach Barbecue. Oké, ez egy barbecue buliról fog szólni ez az e-mail. Annyira szerintem nem érdekes, de nyilván ti is olvashatjátok és lefordíthatjátok szépen magatoknak, hogyha szeretnétek. De ha jól értem, akkor ugye ezeken a közösségi barbecue idézőjeles partikon kiválasztottak maguk közül egyet, aki egy áldozat lett, és azon lehetett mindenféle fajta ilyen nyomozást, érdekességet gyakorolni. Oké, de igazából annyira nem érdekes, csak jó pofa. Jó pofa character building. Ó! A rendőr. Akarom mondani a cellák. They locked up an innocent man. Bezártak egy ártatlan embert, FBI. Oh. Mennyire sötét és klaustrofób ez a hely. Oké. A toalett. Akát mellettem éppen valaki? I know one of you is stealing the toilet paper. I've been counting them and there is an entire roll missing. Oké, valaki lopkodja a toalettpapírt innen. It's a sheriff station for Pete's sake. Előbb-utóbb elkaplak téged, te toalettpapírtolvaj. Oké, hát nem kakál, de törölgeti a tükröt. Szuper. Szép munka, szép munka. Blögy, blögy, blögy. Oj, mi van? Mi van? Most eszembe jutott az egyik horrorra alkotva a film, talán a harmadik, ahol volt egy sheriff hölgyemény, akinek ugyanilyen kalapja volt, vagy hasonló, és minden egyes új kameraszöggel, mikor ránéztünk, akkor a kalapja egyre nagyobb és nagyobb lett, és a végén már alig tudott beülni miatta a kocsiába. Ó, basszus! Ez igen. Jól betörtünk ide ebbe a mocskos szertárba. Hello! Bejövök ide matatni. Én már csak ilyen vagyok. Ide a kötszerrel, ide a puskatölténnyel. Nektek úgyse kell. Haha. Ha. As you know, the investigation is being taken over by the federal agents. Sheriff Breaker wants us to cooperate fully. Aye, ma'am. I'm being serious, Nelson. Oké. Megtudták, hogy az FBI ügynökök átveszik a nyomozást, és hogy tessék velük együttműködni. Oh dear, I am a tourist, and it appears that I'm lost in the woods. We've only had a tour guide, also. It's bear season. Oh no, a bear. Help. Did somebody call for a tour guide? Oh wow, Koskela Brothers Adventure Tours.
Unforgettable tour experiences at affordable prices. That's right. I'm Ilmo Koskela, voted best coffee roaster / tour guide by Coffee World magazine, and I'm here to give you the tour of a lifetime. But Ilmo, I've heard the government has seized and restricted access to many local nature attractions. That is true, Janko. Many local attractions have recently become fenced off by the government, and that's why at Koskela Brothers Adventure Tours we say, fuck the government. Még a kiütött medve is. You think of everything, and we'll take you anywhere. Hiking through the scenic Elderwood National Park. Fishing in the crystal clear waters of Bright Falls Dam. Bird watching at majestic Mirror Peak. The tour of a lifetime is just one phone call away. Book now to get a 9% discount on this limited edition Oh Dear Diner coffee thermos. Wow, még mörcsük is van, de király. Hát ez kurva jó volt. Oké, srácok, körbeértem, mehetünk be végre. I guess you guys don't have that problem though. Our only coroner rotates between a few other towns and he's away this week, but you can handle this, right? I'm qualified to Hogy a korbonszok az több városban is tevékenykedik, és most pont nincs itt. De hát mi is el tudjuk ezt intézni, elvileg. Micsoda? Alex, mi a fasz? Azt mondja, a hullaházakban ő mindig boldog lesz? Wow. Can't open this with my bare hands. Az a láncvágó. Nagyon meg kell találnunk előbb-utóbb azt a láncvágót. Oh. Milyen ijesztőre váltott ide lent a hangulat. Imádom, hogy az öltöző szekrényekben... Ó, ezek elemek! Valamiért puskatöltének néztem őket. De nem, csak elemek. Hello! Maga itt áll lent ebben a sötétben. Push bar to open. I can't get through this. Picsába. Ennyire klaustrofób, meg ennyire ijesztő ez a hely. Okay. Let's take a look at our patient. Valamiért úgy érzem magam, mintha az Evil Within... Mintha az Evil Within egyben abba a terembe másznék be, ahol először találkozunk Laurával, aki kirobban a földből. Oké, de... Itt most már rendesen meg tudjuk vizsgálni a holttestet, miután jól megnéztem mindent, ami nem a holttesthez köthető. Yikes. Ó! Oh. Mi az a folyosó, uraim? Ó. Oh. Ó! Oh. Pisztolytöltény! Must be locked from the other side. Oké, na szóval... let's dig in. What was the cause of death? What other clues can the body give me? Miféle fajta nyomokat, egyéb infokat tudhatunk meg a holttestről? There's writing on here. Ráfirkáltak valamit az áldozat szívére, de nem lehet elolvasni. Igen. Nem olvasható már az írás. The body shows signs of being submerged in water post-mortem. It doesn't add up. Tényleg? A holttesten olyan jelek vannak, mint hogyha a halála után vízbe került volna, de... ez valóban nem jön össze. This looks like text. A tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. A testen van egy szöveg, mint hogyha tetoválás lenne talán, de Alex
ez furcsának tartja. Lehet, hogy az írás lesz az, amit keresünk, csak kár nem tudjuk elolvasni. Próbálta magát megvédeni, és amiatt vannak korzsolások az öklén. És akkor van ez a sírlés a melkasán. Aha! Hagytak valamit a melkasában. És most elkezdek gondolkodni, és addig csendben állok odakint, mert állítólag a játék addig nem áll le. Szóval. Térkép, igen. Caseboard. Examination of Nightingale. Itt az idő megnézzük, hogy Nightingale holttestéből mit tudunk meg. Anything to learn from the body. Find evidence. Okay. Szóval. Chest ripped open, something visible inside. Szóval a melkast felvágták, valami van benne. A halál oka. As I expected, it looks like something was put in there. Oké, ahogy sejtettem, valamit beleraktak a melkasába. Bruises, defensive wounds on the victim. Oké. Szóval próbáltam magát megvédeni. Looks like Nightingale put up a fight before they restrained him. Elmosódott írás a áldozat bőre alatt. Oké, rituális szertartásos írások. Ez valamiféle volt tetoválás? Túlzottan el van már homályosodva ahhoz, hogy ki tudjuk olvasni. The bloating of joints indicates long-term water exposure. Oké, ez a holttestnek a felpuffadásai arra utalnak, hogy nagyon sokáig volt víz alatt. Chest wound is cause of death, but the corpse is bloated, waterlogged. Doesn't add up. Victim was alive and strapped down. Timeline is inconsistent with bloating. Igen, ugye abba halt bele, hogy felvágták a melkasát, de közben meg úgy fel van dagadva a holtteste, mint hogyha hosszú idő alatt lett volna víz alatt. Nem is így nézett ki a holttest, amikor ott megnéztük a parkban. Legalábbis én nem így emlékszem rá, és ez így nem stimmel. Olvashatatlan szöveg rá beleírva a szívbe. Szívre. There's definitely something in his chest. Did the killers leave it there? Nézd, csak határozottan van valami a holttestben, vajon a gyilkos ott hagyta volna? A felpuffadásra nincs magyarázat. Érdekes tetoválás jellegű írományok vannak a bőrön és a szíven. Valami bele lett helyezve a melkasába. Tattoos on body and heart. How did the killers have time? Doesn't make sense. Ilyen tetoválások vannak a testen és a szíven. Erre hogy volt idejük a gyilkosoknak? Ennek nincs semmi értelme. Did the killers write this on the heart? How? I can't make out what it says. Ezt a gyilkosok írták volna rá a szívre? Hogyan? Egyszerűen nem is tudjuk elolvasni, hogy mi van odaírva. Chest trauma is clear. Televízió. De jó. Még egy oldal. It's the same type of page we found at Cauldron Lake. Nightingale haunted saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing.
Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. I didn't think they were relevant to this case. I have them right here. Egy komplett dossziényi van belőlük. Hoppá! Sheriff? What the hell? Show me the clicker. Wow! He's coming. No weapon. The page set to get into the light. Próbálj meg fényben maradni ahhoz, hogy az ellenfelek ne vegyenek téged észre. He can't see me in the light. My gun's out in the hall. Gotta get it back. A biztonságos helyek visszaállítják egy kis szeletét az életerődnek, hogyha elhagyod, vagy támadást indítasz a biztonságos helyről, vagy harcban vagy, akkor nem tudsz oda visszavonulni egy darabig. Go. Vanished. Pont azon gondolkodtam, milyen rohadt sötét van a jelentés, hogy biztos fog valami történni. Hey, Casey. What's the far's favorite shape? Please, Anderson, just one case without the A triangle. Oh! Yes, you do. Stomping around like that and scaring the poor little things. If not for the birds, I might just go a little nutty. A little cuckoo, if you will. Only had a tour guide, also spare season. Oh no, a bear. Did somebody call for a tour guide? Oh. That's why at Koskela Brothers Adventure Tours we say, fuck the government. Még a kiütött medve is. Kedves lányok, kedves srácok! Hálásan köszönöm szépen, hogy ma is engem választottatok. Ha tetszik a munkám, kérlek dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és csatlakozzatok a YouTube csatorna tagságomhoz. A videó leírásában minden elérhetőségemet megtaláljátok. Köszönöm szépen a figyelmeteket, szerbusztok!